Sziasztok! A közelmúltban bemutattam nektek ezt a Magishine Alti 800-as típusú lámpát, amit a Magishine-tól nyertem egy szemüveg kíséretében, és miután megcsináltam ezt a videót, megkeresett a Magishine, hogy mit szólnék hozzá, hogyha ők adnának nekem egy új, még eddig meg nem jelent lámpát tesztelésre, és hogy csinálnék-e arról is videót. Átküldték a specifikációját a lámpának, és mivel nagyon felkeltette az érdeklődésemet, hogy milyen funkciók vannak benne, igent mondtam, és így kaptam meg ezt az Alti 1200U típusú lámpát, ami az Alti szériának a legújabb darabja, valamint emellé kaptam még 2 darab hátsó lámpát is, aminek szintén szerepe lesz majd ebben a videóban, úgyhogy nézzük meg, hogy mit tud az új Alti 1200U. Kezdjük talán azzal, hogy mit tartalmaz a doboz. A dobozon a fontosabb funkcionalitásokon, illetve az üzemidőn kívül találunk még egy-két érdekes leíratot, és hogyha kinyitjuk a dobozt, akkor az első dolog, ami szembe tűnik, az ugye a lámpa, és ez kísértetiesen hasonlít a 800-as szériához. A lámpa alatt találjuk a távirányítót, majd erről is fogok később bővebben beszélni. Ha tovább boncolgatjuk a dobozt, akkor találunk benne egy előre nyúló GPS konzolt, aminek az alján van egy GoPro rögzítés. Ez egy elég jó kis masszív konzol, picivel hosszabb egyébként, mint a Brightonomhoz kapott alumínium konzol, egy jó kis masszív darab. Ha még tovább bontogatjuk a dobozt, akkor találunk benne egy csomó kis szereléket, csavart, mindenféle ilyen hézagolókat, illetve 2 imbusz kulcsot, amit mindez idáig még mindig indokolatlannak tartok. A szerelékek között találjuk meg a masszív, szépen kidolgozott fémből készült rögzítő konzolt, ami a GoPro rögzítéshez igazodik, és így lehet felszerelni ezt a GPS konzolnak az aljára. Ez egy nagyon masszív kis darab, és nagyon határozott kattanással kattan a helyére a lámpa. A lámpán is egyébként alumíniumból készült kialakításra ez a rögzítő konzol. Nincsen semmiféle lötyögés, holtjáték, úgyhogy teljesen precízen van megmunkálva az egész dolog. Ha már így a rögzítés szóba került, akkor hasonlítsuk kicsit össze, hogy miben is különbözik ez az Alti 1200U a régi Alti 800-as szériától. Nos, az új jelölés az az under, vagyis az alsó rögzítést jelöli. Itt látható is, hogy az Alti 800-nak az alján kapott helyet a konzol, míg az Alti 1200-nak a tetején kapott helyet a konzol. Magába a készülék kialakításába, a készülék háza az közel azonos. Az egyedüli szembetűnő különbség az, hogy az Alti 1200-asnak a háza a lencsén kicsit túllóg. Ez szerintem ilyen ütésvédelmi szempontból lehet fontos, védi jobban a lencsét, hogyha esetleg leejtjük. Illetve az Alti 1200-asnak a házába nem csak egy ilyen lézergravírozott felirat van, hanem ilyen kisebb rovátkákat, ilyen dekorációs csíkokat is találunk. Talán ennyi az igazi különbség. Egyébként a 2 lámpa az súlyban közel azonos, talán 1-2 grammal nehezebb az Alti 1200-as, ugyanaz a méretű aksi van bennük, ugyanúgy USB-C-n tölthető, illetve meríthető ezen keresztül mind a kettő, tehát powerbankként ugyanúgy tudom őket használni, a gomb működése is ugyanaz, ami főleg különbség ugye a kettő között, az 1200-asról lehet sejteni, hogy ez egy 1200 lumenes lámpa, tehát ez egy nagyobb teljesítményt biztosít. Az Alti 1200-as egyébként sokkal fejlettebb az energiahatékonyság szempontjából is. Ez azt jelenti, hogy ugyanazzal az aksi kapacitással több időt tudjuk üzemeltetni. Az 1200 lumenes maximális fényerőt az 2 óráig tudja biztosítani ezzel a beépített aksival, és a 600 lumenes állásba, ami a középső állása ennek, abban 4,8 órát ír a gyártó. Ami még változott, az a lencsének a kialakítása, mégpedig olyan szinten, hogy ugye az Alti 800-asról elmondtam az előző videóba, hogy az, hogyha fejjel lefelé szereljük fel egy GoPro konzolra, mert ugye ennek is van egy GoPro rögzítése, akkor
A lencse kialakítása az elveszti úgymond a jótékony funkcionalitását abból a szempontból, hogy nem vakítja el a szembejövőt, mert ugye ennek is a teteje ez redőzve van. Az Alti 1200-nál ez viszont nem jelent ugye problémát, mivel a tetejére került a rögzítő konzol, és nem az aljára, így ezt a lencse kialakítást már nem fogja úgymond felülvágni azt, hogy megfordítjuk a lámpát. Úgyhogy ez kifejezetten ilyen felhasználásra készült, hogy GoPro konzolra tegyük fel a GPS konzolnak az aljára. Amikor elvittem magammal tesztelni az 1200-ast, akkor vittem magammal a 800-ast is, mert kíváncsi voltam rá, hogy a fényerején kívül mi az, amiben még esetlegesen a lencsén változtattak, ugyanis ránézésre azért több változás is történt itt a lencsén, illetve a foncsorozáson, és a fényképeken látható, hogy a 800-asnak egy sokkal szűkebb világítási tartománya van, az 1200-as az jóval jobban szórja a fényt, és a bringa előtt is egy szélesebb szögben világítja meg a felületet. Ugye az 1200 lumen az elég sok mindenre elég, több is, mint elég, én úgy gondolom. Próbáltam közvilágított helyeken is, illetve próbáltam teljesen világítás nélküli murvás földúton, és ott is tökéletesen ellátta a szerepét, és tökéletesen jól láttam vele. A legtöbb lámpa ugye ott vérzik el ezekbe a csillió-lumenes kategóriákba, hogy ugye ki tudja magából adni ezt a 1000, 2000, 100 000 csillió lument, viszont ezt általában úgy, hogy 40 méterrel előttünk világít egy nagy kört a földre, illetve körülötte van egy nagyobb körben egy ilyen glóriaszerű fényfolt, és nagyjából ennyi közötte semmi homály, és ezért fontos az, hogy a lámpának a fénye az hogyan van megformálva, tehát nem csak az, hogy ez egy 1200 lumenes lámpa. És akkor ugye említettem a kicsomagolásnál, hogy jár hozzá egy jó kis távirányító, ez a kis kütyű, ami szintén ugye USB-C-n tölthető, egy kis szilikonpánttal lehet felrögzíteni a kormányra, vagy ahova akarod. Két gombot találunk rajta, az egyik gomb az tökéletesen megegyezik működésileg azzal a gombbal, amit a készüléken találunk, a másik gomb az meg mondjuk úgy, hogy egy ilyen távolsági vagy reflektorfényt kapcsol. Ezt úgy kell elképzelni, hogy amikor megyünk, és megnyomjuk ezt a négyzet alakú gombot, akkor akármilyen beállításunk van, hogyha villogó fényünk van, vagy hogyha a legkisebb beállított fényerőnk van, akkor is megnyomjuk ezt a négyzetes gombot, és akkor a teljes fényerőt kipréseli magából, és akkor addig, amíg újra meg nem nyomjuk ezt a négyzetes gombot, ezzel a max fényerővel fog világítani. Ez olyan esetekben jöhet jól, hogyha vannak az útvonalon olyan szakaszok, ahol esetleg nincsen közvilágítás, és ott szeretnénk egy kicsit boostolni, akkor egy gombnyomással tudjuk gyakorlatilag a legnagyobb fényerőt kipréselni a lámpából. Ez szerintem egy tök hasznos dolog, illetve jelzésre is alkalmas, hogyha netán valakinek mondjuk szembejövőnek jelezni szeretnénk. És ha már így a távirányítóra kanyarodtunk rá, akkor érdemes megemlíteni a két másik lámpát, amit szintén mellé kaptam. Ezek a Simi szériának az 50-es darabjai, a sima Simi 50V2, illetve a Simi 50 meg, ami egy mágneses rögzítésű lámpa, ez pedig egy sima szilikonpántos, egy ilyen nagyon aero kivitelű lámpa. Ilyet kaptam az előző szethez is, ezt nagyon szeretem egyébként, egy nagyon jó pofa kis lámpa. 50 lumen tud, ennek ami még extra, ez a Simi meg, ez többféleképpen tud rögzülni, illetve egy mágneses bölcsője van, amiben nagyon határozottan belepattan, és rohadt nehéz egyébként kiszedni, tehát ez nem olyan gagyi piacos mágnes, illetve ő neki kétfajta világítási funkciója van, tehát fehér fénnyel és piros fénnyel is tud világítani, folyamatosan meg villogni, úgyhogy első és hátsó jelzőfényként is alkalmazható. Nos, hogy miért jöttek ezek szóba? Ez azért, mert ez az egész lámpa így szettként működik, és ezzel a távirányítóval ezeket a lámpákat is tudom kapcsolni, gyakorlatilag nem kell hozzányúlnom, keresgélnem hátul mondjuk, hogyha a bringám fel van szerelve, és menet közben szeretném bekapcsolni, hanem ezzel a távirányítóval egyszerre tudom kapcsolni az első és a hátsó lámpákat is.
úgyhogy ez így rendszer szinten együtt üzemel, és még ami okosság, hogy ezek a típusú lámpák, ezek képesek egymással szinkronban villogni, ami azt jelenti, hogy ha mind a két lámpa, illetve a környezetünkben még van több ilyen lámpa, ami azonos villogási funkcióra van állítva, akkor azoknak a villogási ritmusa az össze fog szinkronizálódni, és így egy sokkal kiterjedtebb, jobban látható fényt fog biztosítani. Tehát ha megyünk mondjuk többen, mondjuk 4-en, és van mindenkinek ilyen lámpája, akkor egy távolról sokkal-sokkal jobban látható fényt fog biztosítani, mint hogyha egy-egy lámpa össze-vissza villogna. Visszatérve az Alti 1200-hoz, alapbeállításban, ahogy megkapjuk a lámpát, ez is ugyanúgy 3 erősségi fokozatban tud világítani a gomb megnyomásával, illetve van 2 villogó funkciója. Ugyanakkor ez már egy okostelefonos alkalmazás segítségével teljesen személyre szabható. Ez azt jelenti, hogy a Magishine nappal szinkronizálva gyakorlatilag ezt a 3 funkciót, illetve a 2 villogás funkciót, ezt teljesen felül tudjuk csapni, és a számunkra megfelelő módon tudjuk paraméterezni, olyan szinten, hogy a lámpába 20 darab fénymódot lehet elmenteni és beállítani, és mindenki ki tudja találni, hogy a neki tetsző fényerővel tudjon világítani, egészen 1%-tól 100%-ig. És nem kell attól félni, hogy az okostelefonos alkalmazást folyamatosan kell használni. Ezt egyszer csatlakoztatod, beállítod, és hogyha nem akarsz ezen változtatni, akkor utána el is felejtheted az applikációt. A videó készítésének idején még nem tudom pontosan, hogy mennyibe fog kerülni ez a lámpa, nem láttam, mert még nem került fel a weboldalra. Ugyanakkor azt érdemes látni, hogy ez nem egy alsó kategóriás, tehát nem egy ilyen rendőrkielégítő lámpaszett, hanem ennek azért biztos, hogy lesz egy komolyabb ára, de ezt az is indokolja, hogy ez tényleg minőségi cucc, és jól össze van rakva tényleg az anyagok is olyanok, illetve a mögötte lévő dolgok, tehát ahogy ki van találva. Mondom, ez így külön is egy jóféle lámpa, ez az 1200-as, ha valaki ilyen 1200 lumenes dologban gondolkozik, de hogyha az ember mondjuk rendszerben gondolkozik, és így használja távirányítóval együtt, akkor szerintem egy remek megoldás lehet. Szóval nálam ez a lámpa, illetve ez az egész szett így, ahogy van, ez egészen jól vizsgázott, és úgy gondolom, hogy ez egy jó kis darab. De most, hogy így van 2 garnitúra lámpám is, nem szeretném, hogy az Alti 800-as, illetve a Simi 50-es az a dobozban porosodna, és megmondom őszintén, eladni sem szeretném őket, úgyhogy arra gondoltam, hogy köztetek a feliratkozók között szeretném ezt kisorsolni. Annyit szeretnék kérni, hogy ha szeretnéd ezt a lámpát megnyerni, akkor egyrészt ugye legyél feliratkozva, illetve kérlek pár szóban fejtsd már ki a véleményedet, hogy mi a véleményed erről a Simi Alti 1200 U-ról, illetve ezekről a Simi lámpákról, hogy mi az, ami tetszik benne, és mi az, ami esetleg nem tetszik benne, mi az, amit esetleg fejlesztenél rajta. Ez úgy gondolom, hogy magának a Magishine-nak is egy jó visszajelzés lehet, úgyhogy legyen az, hogy szeptember 20-án ezt a lámpát a hátsó lámpával együtt szeretném köztetek kisorsolni, a részleteket pedig majd megosztom veletek, hogy hogyan és miként. Ez a bemutató most ennyi lett volna, remélem, hogy tetszett, hogyha így van, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és ne felejtjétek el, hogy írjátok meg, hogy mi tetszett a lámpába, és mi az, amit javítanátok esetleg rajta. Köszi, hogy megnéztétek. Sziasztok!